Azt ne dobálja. Ez jó meg lesz. Vagy elfogad. Vagy a szép. Ezek izé? Ez 7. Mondtam, hogy Ez tényleg 7. Ezt láttam tegnap, amikor a köcsög C-motorban voltunk. Akkor fordultak. húzza a köcsög. Mit akartam mondani? Mi van a hülye M12-ben is? Meg hogy húzod úgy egyre kerül. Az elején... Nem. Van egy a komputeres rádióban vannak ilyen módok, hogy... Duálrét? Nem duálrét, hanem a másik. Mit? Nem mit. Még ilyen duálrétszerű kis, olyasmire jó. Na mindegy. Csapvanember is olyan szerintem. Sebesség az igazítva. Ja, persze.